Majdnem, hogy nem kerek évfordulót ünnepelünk, hiszen 15 esztendeje lesz hamarosan, hogy megszerezte a diplomáját dr. Lőrinc István fogorvosi diplomáját, akinek Máté Szalkában a rendelője, ahol mi most beszélgetünk. Nekem nyomban szembetűnt a rendelő várójában az a fotósorozat, vagy nem is tudom hirtelen minek mondjam, két kép van, mindkét képen három fotó látható, mosolygós kislányok vannak, fókuszálva a felvétel a gyerekek fogára. Ez valamiféle tájékoztató jelleg, vagy kik ők egyáltalán a falon? Mind a kettő jellemző, tehát tájékoztató jelleg és felhívás arra, hogy ez egy personalizált rendelő. Ezek szerint saját gyerekekről van szó? A két lányom van a fotóm. Nagyobbikat Dórának hívják, őt most 15. éves lesz, őt a diplomával együtt kaptam tulajdonképpen, a kicsi lányom pedig 13. éves lesz, itt pedig a szakvizsgával együtt kaptam. Mehetünk egy kicsit közelebb a fotóhoz, mert én így nem látom tulajdonképpen, hogy mit akar igazán mondani, mert nem csámpásak a gyerekek fogai egyáltalán, viszont boldogan mutatják. A nagyobbik lányom megmutatja az úgynevezett csorbacsik korszaknak a képét, itt már hiányoznak neki a tejfogai. A kicsi lányom, akinek ugyanakkor készült a fotón, neki még egy tökéletes tejfog mutató arca van. Mit akart ezzel üzenni az itt várakozó? Hogy mennyire szeretem a gyerekeimet, és hogy mennyire egyszerű odafigyelni a gyerekeknek a fogaira. Szülőként kell odafigyelni a fogaira. Egy másik oka is van egyébként, hogy gyerekek vannak kint, a rendelőmben nagyon szívesen jöhetnek gyerekek is, nem csak felnőttek. Tehát kortalan a rendelés, abszolút, ugye? Abszolút, igen. Aztán van itt üvegvitrínben bemutató, hát ez már nem annyira personál jellegű, ugye? Ez abszolút nem. Hát itt a helyes fogmosási technikára próbáljuk meg fölhívni a figyelmet, amelynek a legfontosabb eszköze, nem sok mindenki tudja, a fogkefe. És a fogkrém. Ha ügyesek, fogkrém nélkül is tudnánk fogat mosni, de azért egy kis repertoár van abból, hogy mi az igazi és mi a jó fogkrém. Igen, önök fogorvosok általában egy adattal szoktak riogatni bennünket, hogy milyen kevés fogkefe fogy el Magyarországon éves szinten. Én már nem tudom az adatokat, de riasztó, kétségtelen. Itt az üvegvitrin tetején viszont látok egy fabábút, amelyet általában könyves szekrényen szoktak egyfajta könyvtartóként használni. Ez egy mozgásában ábrázolt figura, mintha futna. Ez nem azt akarja kifejezni, hogy innen el is lehet futni, ugye? Nem, abszolút nem. Az meg talán az életemről ad egy kis eszenciát. Mert hogy? Mozgás minden szinten, minden téren, minden nap. Ez azt jelenti, hogy ezt a típusú munkát egyetlen egy módon lehet kiégés nélkül túlélni, az pedig a rekreálódás, nekünk a sport. Nem beszélve arról, hogy az állóképességet is őrizni kell ugye a munka során. Így van. És mit szimbolizál ez a piton, vagy kígyó, vagy gyík, vagy mi itt körbe tekeredve fából? A gyerekek ezzel szeretnek játszani, amikor itt vannak. Tehát nekik is kell találni valamit, illetve itt van egy akvárium, ami tele van halakkal, a gyerekek ezt szokták nézegetni. Szép színes halakkal. Az nyugalmat áraszt tulajdonképpen a víz meg a hal látványa, nem? Így van, nevet is adnak mindig nekik, amikor beérkeznek, akkor elmondják, hogy melyik halnak, ők mit gondolnak. Volt egy időszak, amikor fel is írtuk a neveket, minden gyerek kitalálta, hogy melyik név melyik halhoz tartozik, szórakoznak, pihennek, egy kicsit felkészülnek. Az jó, mert a mama akkor, mikor mondta, hogy gyere, megnézzük a halacskát a doktor bácsinál, akkor könnyebben elhozta a gyerekét ide, nem? Nekik ez a lényeg, a hal, és utána már könnyebben megy az összes többi. Aki pedig másra vágyik, az nézheti a televíziót, ugye, vagy a hírvilágban merülhet el, vagy a filmnézésben, de hát tulajdonképpen, amiért idejönnek, az ott az ajtón túl van. Benézhetünk a rendelőre? Természetesen mehetünk. Nézzünk be akkor. Hát itt történnek a beavatkozások, nagyon idilli környezetben halk zene szól, szuperül felszerelt rendelőbe érkezik a beteg. 2005. júliusától rendelek itt, mindig fejlesztünk egy picit. Egy dolog, ami standard, az, hogy aki ide hozzám bejön, zenét mindig hall. Hát ez is ilyen relaxálós megoldás, zene, ugye? Nélkül nem tudunk dolgozni. Nem nehéz kiszámolni, hogyha ez 2005-től van meg, ugye? Akkor tulajdonképpen 12 éve viszi ezt a praxis, de van egy pár esztendő kihagyás a diplomavédés meg a praktizálás között. 2002-ben, amikor én végeztem, az első kettő évemet azt vállalón töltöttem, a rezidensi első két évet, pontosabban 26 hónapomat, és ahogy ott befejeztem is, megkaptam a szakvizsgámat, akkor 2004 év végétől 2008 áprilisáig Nagyöcsedvárosnak a praxisát vittem, majd 2000
2008-tól már csak szintisztán magánpraxist, de 2005 és 2008 között mind a két munkahelyen dolgoztam. Akkor tud különbséget tenni egy városi, meg egy vidéki település egészségkultúrája között, ugye? Már ami a szájhigiénét illeti. Természetesen. És milyen tapasztalatokra tetszett? Nagyon hiátus. Azt nyugodtan mondhatom, teljesen más páciens garnitúra jár ide, és más oda. Ettől függetlenül meglepően tapasztaljuk, hogy még mindig nagyon el vagyunk maradva, akár egy osztrák, akár egy német, vagy akár egy svájci magánpraxis beteg vagy klientúrájától. Nagyon nehéz egyébként a betegekkel bánni. Talán egyszerűbb egy magánpraxisban igazi beteg-orvos kapcsolatot kialakítani. Amiben a bizalom szó központi helyet foglal el. Ezt úgy hívják, hogy orvosgyógyszer. Más az összetétel vidéken, a betegek körében, de tulajdonképpen más az igény is, ugye? Mert hát hiszen most csak ha arra gondolok, hogy egy előregedében lévő településen más problémákkal rendelkeznek az emberek. Ehhez is alkalmazkodni kell. Az a település, ahol én dolgoztam, ott igen komoly fiatal generációban felnövőben. Én ott ezt nem tudnám így lesarkítani. Kollégáimtól ezt természetesen hallom, akik kisebb településeken, ahol szinte 50 év fölötti emberekkel dolgoznak, az más világ. De az eltelt 15-17 év alatt önnek is változni kellett, mert nőnek az igények, meg más elvárásokkal jön ide a beteg. Sőt, ha belegondolok, hogy 20-25-30 évvel ezelőtt abszolút a fogorvosra hagyatkozott a páciens a székben. Ma már van kérése. Így van, pontosan. Felkészültek a betegek. Ennek nagyon tudunk örülni, és nagyon nem tudunk örülni. Mennyiben ezt örülnek, és mennyiben nem? Annyiban örülünk, hogy teljesen tisztában vannak, hogy milyen kezelési forma fog rájuk várni, és mint minden kollégám, akkor vagyunk problémában, amikor a páciens megmondja nekünk, hogy milyen metódust válaszunk az ő problémájának megoldására. Hát abban a percben, hogy okoskodnak, akkor már nyilván idegesítővé válik, de nem mondhatnak nemet. Abszolút nem mondhatunk nemet, de ha megvan az orvos-beteg bizalom, akkor tudjuk őket irányítani. Viszont ez azt is feltételezi, hogy lépést kell tartani, hiszen a műszerek korszerűsödnek, változnak azok az anyagok, amelyeket alkalmazni kell. Éppen most olvastam a minap, hogy ugye a amalgán tömés eltűnik az életünkből, jól emlékszem? Nekem 15 éve eltűnt. Mert hogy milyen hátránya van például egy amalgán tömésnek? Nagyon sokan próbálták már bizonyítani a hátrányát. Igazából senki nem meri ezt kijelenteni, hogy ennek káros következményei vannak vagy lehetnek. Ezzel kapcsolatosan olvastam egy tanulmányt. A skandináv országban élők nagyon nagy mennyiségű halat fogyasztanak, velük együtt a máját is, és a máj a halaknak koncentrálja a higanyt. És azoknak, akik nagy mennyiségű halfogyasztók, sokkal több higany kerül a szervezetükbe, mint akinek van 5-6 amalgám tömése. Tehát azokból a higany kioldódás aránylag minimális. De mivel a higany nem életünk része, ezért ez természetes, hogyha már lehet a mai modern szemlélet szerint, mi ezt nem tesszük a páciensnek a száján. Na most mi csak egyet említettünk tulajdonképpen a nevezzük így elavult módszernek vagy anyaghasználatnak, de van a palettán több is, ugye? Van, folyamatosan bővül az a paletta, amit ki kell iktassunk. És folyamatosan bővül az is, amit be kell emelni. Ön például honnan szerez ismereteket, hogy tartja magát úgymond topon? Hát a kötelező továbbképzések azok nagyon jó alapot nyújtanak egyébként erre, illetve egy jól felkészült fogászati cég, aki mögöttünk áll, erről mindig tájékoztatást ad nekünk. Befolyásolja az ön döntését, vagy éppen a módszerek kiválasztását a betegek igénye is? Természetesen. Volt olyan, amikor önnek mondjuk nem jutott eszébe valami, és egy beteg világított arra rá, hogy doktor úr, jó lenne, hogyha ezt alkalmazná? Ilyen nem volt. Nagyon jó fogtechnikai laborral vagyunk fölkészülve, nem is egyen, hanem többel is, és ők ezt a repertoárt általában nekünk biztosítják, amit mi tudunk továbbadni a páciensnek, és ő ebből tud választani. Már egyet említett is, ami a bizalom szempontjából nagyon fontos, ugye a fogtechnikai labor, hiszen ott dől el, elsősorban itt dől el a fogorvosi székben, de másodszorban is, én nem akarok rangsort felállítani, de ott dől el, hogy vajon elégedett lesz-e a beteg vagy sem. És hát lehet, hogy sokszor a beteg szebbet szeretne magának, de olyan az állkapcsa, olyan a felépítése a szájban, hogy bizonyos megoldásokat nem tesz lehetővé. Ilyenkor alkudni kell. Általában ilyenkor, amikor tudjuk, hogy a várható eredmény nem biztos, hogy megfelel a páciensnek, akkor mindig valahogy modellálni szoktuk neki ezt a laborhoz, elküldöm a mintáját, visszaérkezik egy olyan forma, amivel ő barátkozhat. Soha nem szoktam
azonnal kérni azt, hogy erre mondjon igent, vagy mondjon nemet. Odaadom a mintáját, vigye haza, nézegesse, próbálja meg ezt elképzelni az ő szájába, és hogyha ez tetszik neki, akkor mi azt a formát garantáltan tudjuk majd a későbbiekben neki nyújtani. Visszatérek tehát a bizalom két lépcsőjére, az első az orvos-beteg bizalom, aztán áttételesen a második ugye a fogtechnikus orvos-beteg viszony, de hát nagyon fontos például az is, hogy milyen módszert, milyen anyagokat alkalmaz egy-egy tömés vagy fogpótlás során. Folyamatos ezeknek a metódusoknak a fejlődése, napi szinten lehetne tömőanyagot változtatni, napi szinten lehetne a fogtechnikai laborban az anyagokat megváltoztatni, körülbelül egy olyan 2-3 éves ciklusokban tudunk azért ezzel lépést tartani. Tehát amikor elindítunk egy rendszert, annyi járulékos kiegészítője van, hogy azt nem lehet 2-3 havonként cserélni, bár biztos vagyok benne, hogy a folyamatos finomítások ellenére egy 8-10 évvel ezelőtt kifejlesztett tömőanyag is azért megállja a helyét a mai világban is. Ön például mire esküszik, milyen cég termékére, melyik jött be, melyik vált be? Nem mondom, hogy másfél évtized, de közel egy évtizede a 3M termékeit használom. Ennek milyen előnyei vannak szemben a, mondjuk mivel? Teljesen lefedi a repertoár, tehát azt kell, hogy mondjam, hogy tömőanyagtól, lenyomatanyagtól, akár fogtechnikai alapanyagokig mindent biztosít. Tehát megvan ezeknek az anyagoknak az a nagyon jó tulajdonsága, hogy minden mindegyikkel együtt használható. Ezt ilyenkor hogy szokta kipróbálni? Tehát mindenki, amikor van amilyen vállalkozása van, már pedig ugye ön egy vállalkozást működtet, akkor egyfajta piackutatást végez. Így van, ezért mondom, hogy az elmúlt egy évtizedre tudom mondani a 3M termékeit, hogy ezekkel együtt dolgozom, addig voltam a fő próbálkozó. Ha megtaláltam az anyagomat, megtaláltam a cégemet, akinek a termékeivel folyamatosan tudok dolgozni, és emellé találok magam mögé egy olyan fogászati céget, aki nekem ezt biztosítja, akkor ez a kapcsolat hosszú távú. És én gondolom, hogy megköszönik önnek az ide betérő páciensek, fogorvosi székben szenvedő páciensek, most idézőjelben mondom, de hát talán nem is feltétlenül kell idézőjelben tenni, mert valamennyi páciens, mikor beül a fogorvosi székbe, akkor bizony reszket. És ezt a reszketést önnek kell elsősorban feloldani. Így van. Általában ezzel szoktunk találkozni, tisztelet a kivételnek, és meglepő, hogy a mostanság felnövekvő 5-10-12 éves generáció boldogan ül be a székbe. Akik először úgy kerülnek ide, hogy semmiféle problémájuk nincsen, egyáltalán csak kipróbálták, hogy milyen egy fogorvosi rendelőben az élet, vagy csak eljönnek az édesapjukkal, az édesanyjukkal, a nagymamájukkal, és kívülről látják ezt a világot, rájönnek, hogy semmi ördöngőség nincsen. Tehát lassan-lassan felnő egy egészségtudatosabb generáció, ezzel azt is kimondja. Hát kvalifikált szülők gyerekei általában ezt így szokták produkálni. Kicsit kanyarodjunk vissza az ön pályaválasztásához, mert hát nem akarom sokáig rabolni az idejét a rendelésből, mert mindjárt jönnek a következők. Amikor is eldöntötte és elhatározta a Máté Szalkai fiatalember, hogy fogorvos lesz, az mikorra tehető? 1996-ra tehető. És volt valami különös oka? Orvos egyetemre szerettem volna mindenképpen menni. Mindig el szoktam mondani egyébként a pácienseknek ezt a történetet, amikor megkérdezik, hogy miért szerettem volna fogorvos lenni, és amikor az a válaszom, hogy soha nem akartam fogorvos lenni, ezt nem hiszik el. A történet a következőképpen zajlott, mindenképpen Debrecen Egyetemet szerettem volna járni. Ugyan beadtam a jelentkezésemet Szegedre is, meg Budapestre is, de hogy Debrecenben maradhassak, ezért másodszorban beadtam a fogorvostudományi karra a jelentkezésemet, és pontosan abban az évben egyetlen egy ponttal lecsúsztam az általános orvosi karról, és így lettem fogorvos. Első évben még azt gondoltam, hogy ez egy nagyon nagy hiba. Másodéven már egy kicsit elgondolkodtatott, hogy nem is biztos, hogy rosszabb egy évvel kevesebbet járni az orvosi egyetemre. Harmadéven, amikor pedig elkezdődtek a gyakorlatok, akkor rájöttem, hogy ez a jóisteni gondviselés volt, hogy én ide kerülhettem. És az is a jóisteni gondviselés volt, hogy ott a szomszéd egyetemen, a Kossuth Lajos Tudomány Egyetemen meghódított egy szívet? Biztos vagyok benne, hogy az is az volt. Amiből aztán házasság lett. Még egyetemisták voltunk, amikor házasságot kötöttem a feleségemmel. Persze ez a szerelem, ez ha ott is bontakozott ki, korábbra datálódik még, mert önök egy iskolában jártak itt Mátészalkán? Én negyedéves voltam a gimnáziumban, amikor megismerkedtem vele, ő egy évvel fiatalabb, harmadéves, de kitartottam és megvártam az egyetemen, amikor utána érkezett. Ő mivel foglalkozik? Ő pályaelhagyó orosz-német bölcsész. A mi egészségügyi vállalkozásunk az két pillérre épül. Én a betegségek megelőzésével foglalkozom, illetve a betegségeknek a kezelésével, a fogászati betegségek kezelésével. Ő viszont testépítő és fitness edző,
ő az egészségmegőrzést tartja szem előtt a mindennapjaiban. Ha már ezt a kérdést feszegetjük, akkor fel kell, hogy tegyek egy kérdést, hogy hol lát legnagyobb hiányosságot ezen a téren? Mennyire elfogadók az emberek, mennyire tudnak azonosulni azzal, hogy a saját egészségükért elsősorban ők felelnek, de hát azért tenni is kell. Ezzel kapcsolatosan van egy kedves barátom, aki állandóan kutatja az egészségmegőrzéssel kapcsolatos elveket, és ő olvasott egy idézetet, a lényeget ki tudom belőle szemmelvényezni, hogy az életünk első felét azzal töltjük el, hogy az egészségünket leromboljuk, a következő felében pedig megpróbálunk mindent megtenni annak érdekében, hogy ezt visszahozzuk. Na most, hogyha az életünket két félre osztjuk, és azt mondjuk, hogy talán élünk 70 évig, akkor ez 35 év után kezdődik el. Sajnos ez látszik, hogy 30 év fölött kezdünk el odafigyelni az egészségünkre. Meglepő módon, egyre szélesebb körökben természetes dolog, hogy egy 30 év fölötti ember elkezd mozogni, és nem rendszertelenül, hanem rendszeresen kezd el mozogni. Hát reméljük, hogy ez előbbre jön, és nem 30-35 éves korában jön rá, hogy nem szabad pazarlóan bánni az egészséggel, hanem hamarabb, ugye? Így van. Doktor úr, beszélünk most mi arról, hogy milyen nagyon fontos az egészségtudatos életmód. Ön is hirdeti, de vajon önmaga úgy is él, mint amit hirdet? Igyekszem úgy élni természetesen, mint minden fiatal ambiciózus, hát ilyen úgy szoktam mondani, hogy multiaggyal dolgozó ember, aki a napjának 10-12 óráját pörgéssel tölti el, elérkezett az a pillanat, amikor azt gondoltam, hogy ezt hosszú távon nem lehet ezt így csinálni. Ez pontosan 2010. január 1-ére datálódik, amikor úgy döntöttem, hogy valami mást is kellene kezdeni az életemmel, és nem csak a munka, amit egyébként nagyon szeretek. Kitaláltam, hogy elindulok, és megpróbálok saját magamtól megtanulni síelni. Ez pontosan 7 éve volt, és ez volt a téli sportom, majd ahogy véget ért a tél, szépen óvatosan lassan elkezdtünk kerékpárra pattanni. Először minden csak kicsiben csináltunk, aztán egyre nagyobban. Orvos kollégáimmal, illetve néhány olyan mozgás szerető társammal együtt pedig már a tavaly is, a tavaly előtti évben is hatalmas távolságokat próbálunk meghódítani kerékpárra. Hangsúlyozta, hogy január 1-én történt ez tehát fogadalomtétel volt, ilyen évelei fogadalomtétel? Akkor gondolkoztam el, hogy ha az ember a szakmában sikeres, vagy a magánéletében, vagy bármi egyéb területen tud-e sikeres lenni, én úgy érzem, hogy sikerült.